Oké, na akkor. Jó napot, jó estét! Az én nevem Kolz, és mint ahogy hogy hívjában lehetett olvasni a nemrég felrakott bejegyzéseimben, lesznek új végigjátszások, a Pokémon Leaf Green-t és a Pokémon és a Pizza Time-ot nagy valószínűséggel nem fogjuk folytatni, ha mégis, akkor egy teljesen új végigjátszások lesznek. De legyen egy harmadik P-vel kezdődő játéksorozatunk, ami a Portál. Itt, ahogy látható, itt én már elkezdtem a játékot, mondjuk ki is vittem. De kezdjük az elejétől. Nem tudom, hogy hogyan fog hallani. Majdnem minden le lett változtatva. És igen, ez a játék. Hello, welcome to the Aperture Science Computer Aided Admission Center. We hope your brief detention in the relaxation vault has been a pleasant one. Your specimen has been processed, and we are now ready to begin the test proper. Before we start, however, keep in mind that although fun Várjunk, valami kéne. Okay. Learning are the primary goals of all enrichment center activities. Serious injuries may occur. For your own safety and the safety of others, please refrain from... De jól vagy ottan? The portal will open in 3, 2, 1. Jó nekem, hogy ez a szar kinyílt. Na, ott vagyok én. Karakterem neve Shell. Nem én választottam. Story lényege. Köszönjük szépen. Akkor kezdődjön a tesztelés. Ez kinyitja a gombal. Szerintem ez is aktiválja ezt a adagolón. És kész. Excellent. Please proceed into the chamber lock after completing each test. First, however, note the incandescent particle field across the exit. This Aperture Science material emancipation grid will vaporize any unauthorized equipment that passes through it. For instance, the Aperture Science weighted storage cube. Ez az első teszt. Hát akkor induljon. Please place the weighted storage cube on the 1500 megawatt Aperture Science heavy duty super colliding super button. 1500 megawatt, ez nem egy pici sok. Ezt elbasztom. Mindig fel se vettem még hozzá a kockát. Így jön. Mi jön ez a szutyok? Na, azért. Hol a gomb? 500 000 wattos gomb. Perfect. Please move quickly to the chamber lock as the effects of prolonged exposure to the button are not part of this test. Ja, 500 000 volt. Ez 1500? 1500 megawatt. Ez egy picit életveszélyes, gondolom. Nem tudom, több pantályban is bukásra állok. Na. You're doing very well. Köszönöm. Please be advised that a noticeable taste of blood is not part of any test protocol, but is an unintended side effect of the Aperture Science material emancipation grip, which may, in semi-rare cases, emancipate dental fillings, crowns, tooth enamel, and teeth. Ez mindent szétpusztít a fejembe.
Van egy olyan érzésem, hogy én nem vagyok itten, hogy hívjákos szeretettel hivatott. De portálgám. Very good. Végre megvan a játék lényege! The Aperture Science handheld portal device. De most húzol le? You can create your own portals. These interdimensional gates have proven to be completely safe. The device, however, has not. Do not touch the operational end of the device. Do not look directly at the operational end of the device. Do not submerge the device in liquid, even partially. Most importantly, under no circumstances should... A GLaDOS néni egy picit beszart. És igen, ennek a karakternek az a nem, hogy GLaDOS, vagy GLaDOS, vagy GLaDOS. Ki hogyan mondja. Végre. Tök jól néz ki a portál. Nézd meg. Proceed to the chamber shop. Find the cat. Az a jó kis lag. Na, húzzál le? To ensure the safe performance of all authorized activities, do not destroy vital testing apparatus. I will destroy lighting apparatus. Mert csak azért is. For your own safety, do not destroy vital testing apparatus. I think I will actually. Not good. Well done. Igen, azt Remember, tudja. the aperture science from your daughter to workday is the perfect time to have her tested. És miben? Leukémiában? Mert ti fogjátok okozni. Nem fogom lefordítani nektek. Kétnyelvű lesz ez a szutya. Egyik magyar, másik angol. Welcome to test chamber 4. You're doing quite well. Ahogy láttam, a kamera nem elég nehéz, hogy megnyomja az 1500 wattos gombot. Agyad a kockán. Én kücs kockán. Mi van? Akkor beszart. Összeszarta magát a kocka. Once again, excellent work. As part of our required test protocol, we will not monitor the next test chamber. You will be entirely on your own. Good luck. Well, that was a fucking lie. Tudom, hogy hazudni fognak, mondani is fogja, hogy hazudni fognak. Oké, ment vagyunk a liftbe. Kellett nekem idő, hogy lássam. Test chamber 5. Certain objects may be vital to your success. Do not destroy Honnan? testing apparatus. De szerintem el fogok pusztítani testing apparatust. Vital testing apparatus destroyed. Pontosan. És úgy is, hogy el is fogom égetni. Szóval azokat helyben tartom. Egyik kocka. Másik kocka. Okos vagyok! As part of a required test protocol, our previous statement suggesting that we would not monitor this chamber was an outright fabrication. Good Pontosan. job. Mert tudtam, hogy As part of a figyeltek. required test Éppen most protocol, pusztítom el we azt a will stop szutykot, amivel advancing figyeltek. the truth in 3, 2, És érted nem is tudja befejezni a leszámolást. Szóval igenis fabrikálni fogják a valóságot. Hát egy GLaDOS néni. Vicces dolog, ugyanaz a nő szinkronizálja GLaDOS, mint a adminisztrátort a TF2-ben.
but safety is unbelievable. You, Subject name here. must be the Prida. Subject hometown here. Kb. Speedrun volt, de mégis hagytam neki, hogy befejezze. Arról beszélt volna, hogyha olyan végleges mellékhatásokat okoz az a szoros golyó, mint például deomotó, nem. Meghalás, elolvadás, nem tudom. Magyarul hogyan mondani, talán meg kellett volna várni. Warning devices are required on all mobile equipment. However, alarms and flashing hazard lights have been found to agitate the high energy pellet and have therefore been disabled for your safety. Persze, te mindig is a biztonságomat akartad. Én hülye vagyok, pont oda kéne. Good. Now use the aperture science unstationary scaffold to reach the chamber lock. Szerintem a tizedik, hogy hívják, na a tizedik tesztkampánál lesz, most majd abba hagyom. Utána azzal végülünk. Mert ezt én szeretném egy több részes sorozattát csinálni, nem csak egy részes. Hiába ez a játék kb. Ilyen 30 perc alatt kivihető. Please note that we have added a consequence for failure. Any contact with the chamber floor will result in an unsatisfactory mark on your official testing record, Na már! followed by death. Good luck. A halált az jobban elviselem, mint egy rossz, hogy hívják ott a összügykomra. Várjál, én ezt tudom, hogyan kell. Én okos vagyok. GLaDOS néni, te nem tudod, hogy én mennyire okos vagyok. Na várjál. Kilő egy másikat. Így. Úgy. Ez az. Úgy neki. Na, vigyél. Tényleg visz. Lassan, de visz. Majdnem bement a buszúcsokba. Very impressive. Please note that any appearance of danger is merely a device to enhance your testing experience. Aha. Csak egy device. Na persze. Nem fogok ezt csinálni, hogy angol feliratot dögöljen meg a barátaim. Mert csak őkkel beszélek, és csak velük beszélek angolul. The Enrichment Center regrets to inform you that this next test is impossible. Make no attempt Elperül to a solve it. seggem. Fantastic. You remain resolute and resourceful in an atmosphere of extreme pessimism. Felvonó, ez egy lift, bazd meg, nem egy felvonó, hanem mondjuk szinonimák. Úgyis csak azért csinálom ezt, mert én csak a Portal 2 szeretném játszatni, de To reiterate, eléggé muszáj ki, hogy ez így működik. momentum. Momentum. Te velem jössz. Szemet tartsad rám, míg elégetem. Ezt elbasztuk, gyerekek. Gyerekek, ezt annyira úgy elbasztuk. Na, gyere vissza! Látjátok, így kell kippendingelni egy videósorozaton. Elbaszakott. Spectacular. You appear to understand how a portal affects forward momentum, or to be more precise, how it does not. Gyere velem. Szerintem így is lát, úgyhogy deaktiválom ezt, úgyhogy
a function of mass velocity, is conserved between portals. In layman's terms, Speedy goes in, speedy thing comes out. Köszönjük, GLaDOS. Ez aztán a tudomány. Most úgy elbasztam. Én ezt most úgy elbasztam, mint annak a szentje. Te, speedy thing goes in, speedy thing comes out. Mi a van? Köszönöm az ambiance-t. Egyáltalán nem idegesítő. Na. Szerintem ez volt ugye a 10. tesztkamra, szóval majd itt abba hagyjuk. Úgyis már megütöttük a 22 percet. Jaj, faszom, ezt majd egy szarházi lesz megcsinálni. Na akkor, hol van az a tábla, hogy megnézem, hogy hanyadik tesztkamránál tartok? To always provide a safe testing environment. 11-es. Hát, Dangerous testing environments. The Enrichment Center promises to always provide useful advice. oké. For instance, the floor here will kill you. Try to avoid it. Hát ne bassz. Oké. Hát akkor... Ja, itt nem most elmentjük. Itt van a régi... Itt van a másik mentésünk is. Itt elmentjük, az... Én voltam Bóz. A magyarság. Jó napot!